a Sticksman Warriors, valami nem biztos, hogy jól mondtam. Én meg Rajka 275. Hát nézzük ezeket a kenyérlegényeket. Papa. Úgy. Pám. Jól boxolnak amúgy. Egyiken még... Ó, megöltek. Úram. Gyertek. Nálam is van kort. Mindig elvesztem. Nem baj, nem adom, ami a tiéd. Nem adom, ami nem a tiéd. Gyere. Az komolyan fejbe. Úram, mind a kettőnél. Ezek nagyon megvernek. De mindjárt. Elejtett a kortot, nyomás a kort. Nyomás! Mindjárt kart. Kihagytam. Nem baj! Nem. Ott van. Egy meghalt, hogy? Paf, fejen szúrtam. De én is meghaltam. Na gyere. Aj, reklámok, de utálom. Paf. Asztalá, wow. Mindjárt. Oda. Oda pont középbe. Leszúrtam. Rácsaptam a lábára, nem megvágtam, rácsaptam. Azt a fejen rugás. Azt meg is halt. Oké. Nem veszek fel a kortot, mert nem engedem. Lábam szükséges. Már visszafel. Ne! Megnyertem! Büszke vagyok magamra. Start, hát legyen. Nála is van kart. Feje szétment. Szak. Szegény. Meghalt. Ja! Rögtön win. Rögtön. Hát jó. Várjatok akkor felfele. És így, és akkor így. Nekem már jobb. Várt. Mégsem jobb. Amúgy van, ahogy terveztem. Viszont ez jó volt. Szia, Google. Nem baj. Vissza. A feje. Aztán. Ez nekem is nagyon fáj. De nem bírom, hogy félrúgni, hogy pörgik. És meghaltam. Ez kibírhatatlan. Ez a reklám, most végig kell nézni. Lehet jó játék. Nem? Nekem tetszik. Ott a dagat fut. És egy. Szia, nem kellett reklám. Nem is értem, miért adnak. Hát
Hát megint nem úgy sikerült, mert fejen szúrt. Hú, az fájhatott. Aj! Hoppá, szia! Fehér a vállam volt. És én halok meg. Hát ez kibiztos meg. És oldalban sajte. Most sikerült az egyik része. Meg is halt. Hulladoznak még a porcikái. Aztán fight. Azt a pár centin kard. Hangár. Azt a... Elég jó játék. Szinte felnyársolt. Ez tényleg. Most próbáljuk letaktikálni. Sikerül. De nekem is sebet szerezni. Amúgy csicskák, mert ketten jönnek rám. És én csak egy kardot kapok. És még az egyiknek kardja is van. És mellé ketten vannak. És még így is meg fogom ölni az egyiket. Utána meg engem a másik. De akkor is mondtam, hogy megölöm. És lehet, hogy én nyerek. És na pont előtte mondtam ki, hogy lehet, hogy én nyerek. Pont előtte. Most már botok vannak náluk. Hát, ez nem sikerült. Van nálunk kettő. Egy kard, meg egy bot. Most már csak egy kard. De jó, használom. Csangiú. Megszúrtam a combát. Az mi? Ez mi? Mit jelent? Hogy átvittem az egész pályát ebben. Koszkamaj. Na sziasztok lányok, fiúk, én voltam Laika 265. Lájkoljatok, és ha tetszett ez a videó, ne felejtkezzetek feliratkozni.